A levélírás a 19. században terjedt el a társadalom szélesebb körei számára is. Akkoriban még kézzel írták a leveleket, és olyan eszközöket használtak hozzá, például pennát, lúdtollat vagy egyéb más íróeszközt, aminek a kezelése azért nem volt túlságosan egyszerű és mindennapi, úgyhogy egy-egy levélnek a megírása az bizony nagyon komoly munkát igényelt. Kész? Pillanat. A levélírás és a kézzel történő levélírás természetesen a mai napig is megmaradt, és akinek ehhez van hangulata, az megteheti mindezt, akár magánéletben, akár a hivatali életben is, de ezzel együtt sokkal gyakoribb, hogy ma már elektronikus úton levelezünk. Dóri, elküldted már a levelet? Pont most küldtem el. Meg is jött. Köszi. Nincs mit. Amikor levelet írunk, akár kézzel tesszük, akár géppel tesszük, mindenféleképpen ügyeljünk arra, hogy a levélnek legyen tárgya, használjunk megszólítást minden esetben. Ezt nyilván attól függően, hogy kinek írjuk, tisztelt névvel, titulussal, beosztással együtt megszólítást használunk, de hogyha egy kötetlenebb magánjellegű levélről van szó, akkor egészen nyugodtan belefér a kedves. Magasztos, drágaság, kos, egyetlen, Dóra. Magasztos, drágaságos, egy kedves is eléget voltak. A munkahelyi e-mail használata az már a nevében is benne van, hogy munkahelyi, tehát lehetőség szerint csak a hivatali ügyeinket intézzük rajta, és tartózkodjunk attól, hogy a magánéleti dolgainkat a hivatali e-mail postafiókon keresztül intézzük. Hello, megkaptad a levelemet? Hogy nem? Te jó ég! A főnöknek küldtem. Run! Megnyitottad a levelezést? Milyen levelezést? Ne nyisd meg! Ha a főnökünknek írunk hivatalos levelet, még akkor is, hogyha egyébként teljesen baráti és kötetlen a viszonyunk, egy hivatalos levélben mindig alkalmazzuk a hivatalos formulákat, tehát a tisztelt megszólítást, adott esetben a magázó formulát, hogyha a cég úgy kívánja meg, hiszen ezzel is ki tudjuk azt fejezni, hogy ez egy hivatalos kérés vagy egy hivatalos információ, amit elküldünk neki. Szia főnikém! Bizú a mai melóval! Hello? Szabolcs? Kérlek, fáradj be az irodámba. Most? Igen, most. Amikor levelet írunk, különösen figyeljünk arra, hogy helyesírásilag minden megfelelőképpen szerepeljen a szövegben. Hogyha valamiben nem vagyunk biztosak, vagy tudjuk, hogy a gyengénk, akkor inkább nézzünk utána, de borzasztó kellemetlenségeket tud okozni, amikor nem megfelelően írjuk le a dátumot, esetleg a neveket, vagy bárhol az írásjelek nem oda kerülnek, ahová azoknak kellene, hiszen a jelentés is változhat ezáltal. Figyú, Szabi, a muszáj az pontosé? Dehogy pontos, elipszilonos. Kösz. A levéltitok védelme az még egy ma is nagyon komolyan élő dolog. Szabinak jött a levél, átveszem. És természetesen egyébként sem illik beleolvasni más levelébe, akár e-mailről, akár olyan hivatali levélről van szó, amihez nekünk hivatalból ügyintézés szempontjából nincsen semmi közünk. Az is. Dóra, nem érkezett levelem? Nem. Dolgozom. Ja. Akármilyen levelet kapunk, hagyományosat vagy elektronikusat, minden esetben illik rá válaszolni. Még akkor is, hogyha adott esetben nincs időnk tartalmasan, érdemben megválaszolni a levelet, minimum annyit illik küldeni, hogy köszönjük szépen megkaptuk, vagy köszönöm szépen megkaptam, és amint az idő engedi, válaszolni fogok rá. Küldtem levelet. Majd válaszolj. Hamarosan. Várom. Várom még mindig a válaszodat. Ne felejts el válaszolni. Még mindig várom a válaszod. Mikor válaszolsz? Szabi, válaszoltam. Bocsi, hogy eddig tartott.